Hello. Tudod, nagyon remélem, hogy nincs harag köztünk, Harvey. Amikor téged meg... Rachel! Jó, Rachelt elraboltak, én Gordon zárkájában ültem. Nem én robbantottam. A te embereid, a te terved. Úgy néznék ki, mint akinek terve van. Tudod, mi vagyok? Egy kocsikat kergető kutya. Ha elkapnék egyet, nem tudnék vele mit kezdeni. De én csak úgy csinálok dolgokat. A maffia tervez. A zsaruk terveznek. Gordon tervez. Ők tipikus cselszövők. Próbálják irányításuk alá vonni a világot. Én nem tervezek. Csak próbálom megmutatni a többieknek, milyen szánalmas ez az irányítás mániájuk. Szóval, amikor azt mondom, gyere csak, amikor azt mondom, semmi bajom veled meg a barátnőddel, hidd el, igazat mondok. A cselszövők miatt tartasz itt, kispofám. Te is cselszövő voltál, terveid voltak. És nézd, mi lett veled. Csak azt tettem, amiben jó vagyok. Fogtam a tervedet, és ellened fordítottam. Nézd csak, mire mentem pár hordó benzinnel, meg egy marék golyóval. Tudod mit? Tudod, mit vettem észre? Senki nem pánikol, ha minden terv szerint megy. Még ha a terv rettenetes is. Ha holnap azt mondom a sajtónak, hogy egy bandatagot lelőnek, vagy egy teherautó fölrobban, senki se pánikol, mert ez mind egy terv része. De ha azt mondom, a drágalátos polgármesterük hal meg, akkor mindenki elveszti az eszét. Kell egy kis anarchia. Ha felborítjuk a rendet, akkor eluralkodik a káosz. Én káoszpárti vagyok. És tudod, mi a jó a káoszban? Igazságos. Így élsz. Így meghalsz. Ez a beszéd.